Köszöntöm a tisztelt nézőket, többen kérdeztek, és szeretnék a kérdésekre válaszolni. Kérdezték nagyon sokan, hogy a híradó az mennyire lesz majd rendszeres itt az Iro Intermédián, illetve az Univerzum Stúdió csatornáján. Én annyit tudok önöknek mondani, hogy szeretnénk a heti megjelenést véghez vinni, és hetente friss híradóval jelentkezni. A következő kérdés az Országos Roma Információs Centrumra vonatkozik. Mit kell róla tudni, hogyan lehet igénybe venni? Akik ismerik, illetve akiknek már segítettünk, az Országos Roma Információs Centrum az mind a 19 megyében rendelkezik képviselettel, és olyan általános kérdésekkel lehet megkeresni a Országos Roma Információs Centrum akár helyi vezetőit, illetve eljuttatni hozzánk a kérdéseket, amik foglalkoztatják önöket. Tehát itt lehet egy nagyon egyszerű jogi kérdés, egy nagyon egyszerű probléma, egy olyan történet, ami érinti önöket. Tehát most nem akarok belemenni, de segítettünk már egy lakásvásárlási problémával, kölcsönügyintézési problémával, illetve voltak olyan jogi problémák, amik egy nagyon egyszerű megoldás sorozattal le is lehetett zárni. Nagyon sok kérdést kapunk a feltöltős villanyórákkal, gázórákkal és egyebekkel kapcsolatban is. Szeretnénk egy olyan műsort létrehozni, ahol a szolgáltatók, tehát a gáz, villany, mondhatom úgy, ahogy nekünk szokták mondani, hogy az egyetemes szolgáltatók fognak, illetve a képviselőik fognak válaszolni önöknek. Ehhez is majd várjuk a kérdéseiket. Lesz egy külön beharangozója majd ennek a műsornak, ahol majd elmondjuk, hogy éppen melyik szolgáltató lesz a vendégünk, és milyen témákban várják a kérdéseket. Természetesen reméljük, hogy a vendégünk azonnal tud válaszolni, amennyiben nem, vagy egyedi problémákat kell megoldani, akkor majd e-mailben fogják kapni a választ, vagy esetleg az adott településen a helyi szolgáltató képviselőihez kell bemenni. Következő kérdésünket Dombó várról kaptuk, miszerint szintén a híradónkra kíváncsiak, hogy milyen rendszerességgel fog megjelenni. Annyit tudok mondani, mint az előbb, hogy heti rendszerességet szeretnénk, illetve, hogyha nagyon, de nagyon sok anyagot kapunk önöktől, akkor szeretnénk ebből több híradót is készíteni. Természetesen majd szétválasztjuk az önök küldték anyagokat a saját információkat közlő, tehát nagyon sokakat érintő informális híradótól, de hát a híradó az heti megjelenésű lesz, illetve hogyha lesz annyi beküldött anyag az önök részéről, amit telefonnal, videókamerával vagy fényképezőgéppel csináltak, akkor természetesen egy külső rész is akár heti megjelenéssel meg fog jelenni ezekből az anyagokból. További kérdés, Szolnok megyéből kaptuk a hírt, ez nagyon tetszett egyébként, lesz-e majd gasztronómiai műsor? Természetesen lesz, és közben nevetni kell, mert sokan nem tudják, hogy Mezőszemerén volt egy ilyen palacsintás nap, amikor 501 néhány darab palacsintát sütöttem, és nagyon tetszett a ottani lakosságnak, a faluban mindenki palacsintát evett. Ezt szeretnék megismételni, és van egy meglepetésünk, de erről hagyj ne beszéljek, szintén majd Mezőszemerre lesz a település, ahol ez meg fog valósulni, de ez meglepetés szintű, tehát igen, lesz gasztronómiai műsor, szeretnénk. Következő kérdésünk Hodászról érkezett, és azt kérdezik, hogy lesz-e önöknek
külső élő műsor. Nagyon szeretnénk, ez nem rajtunk múlik. A technológiánk, illetve a technikánk rendelkezésre áll, ami ahhoz kell, hogy külső műsorokat is készítsünk, akár rögzítve, vagy rögzítve és élőben, és természetesen akár külön csatornára föltöltve, hogy bárki bármikor vissza tudja nézni, meg tudja nézni, ne tudjon lekésni róla. Következő kérdésünk Budapestről érkezett. A kérdés lényege, hogy lesz-e istentisztelet közvetítése élőben, vagy felvételről. Nagyon sokan vannak, vagy nagyon sokan vagyunk, írja itt a kérdező, akik nem tudunk egészségi állapotunkat figyelembe véve elmenni. Igen, tehát a kérdés lényege az, hogy sokan nem tudnak elmenni az istentiszteletre, meg tudják-e nézni. Szintén nem rajtunk múlik, hogyha az alapok meg vannak teremtve erre, akkor nagyon szívesen rögzítjük, vagy akár élőben is tudjuk közvetíteni, vegyék föl velünk a kapcsolatot. Mint szoktam mondani, itt a képernyő alján meg fog jelenni az e-mail címünk, iruintermedia@gmail.com, tehát erre az e-mail címre, elmondom még egyszer, és el is tudják olvasni, iruintermedia@gmail.com, tehát erre az e-mail címre írjanak nekünk, bármilyen kérdésük, bármilyen megjegyzésük van. Következő kérdésük van, rendelkezem nagyon jó felvétellel, megjelentetik-e a kulturális műsorunkról történt felvételt? Hát ez szó szerint a kérdés, ami Szexárdról érkezett. Hát üzenjük Szexárdra is, hogy amennyiben rendelkeznek jó minőségű felvétellel, és azt eljuttatják hozzánk, vagy majd ennek ki fogjuk találni még a működését, hogy ez hogyan legyen, hogy ne legyen minőségromlás. Természetesen helyt adunk, és mindenki meg tudja nézni a felvételeket. Ehhez majd lesz egy-két ötletünk is, hogy hogyan lehet nagyon jó minőségű felvételt készíteni. És ehhez kapcsolódik a következő kérdésünk, ami nem csak a tévézéssel, tehát itt a képi és hang, tehát a nézhető műsorokkal kapcsolatos, hanem a hallgathatóval is. Rádiós, televíziós dolgok után érdeklődöm, van-e lehetőség arra, hogy ezzel foglalkozzam, illetve önök oktatnak-e? Debreceni a kérdezőnk. Erre azt tudom mondani, hogy nagyon szívesen elmegyünk olyan helyekre, ahol vannak érdeklődők, sőt, van egy távlati tervünk a helyi stúdióknak a létrehozása, ugyanígy képileg, ugyanúgy hangilag. Jelen pillanatban, amit itt látnak a képen körülöttem, az egy televíziós és rádiós stúdió is, tehát hogyha nagyon akarjuk, akkor rádiós beszélgetésekre is alkalmasak vagyunk, hogyha akarjuk, akkor televíziós beszélgetésekre, felvételekre, élőadásra, mindenre. Ugyanez egy kidolgozott program alapján, amihez tartozik egy oktatási projekt is. Nagyon szívesen vállaljuk, hogy településeken, akár a legkisebb településen is ezt megszervezzük. Legyen rá jelentkező, érdeklődő, és ígérjük, hogy fölveszünk a kapcsolatot. Mindenkivel, aki ezután érdeklődik, természetesen ez még kiegészül az írott sajtóval, tehát nem csak képi, mint tévé, nem csak hangi, mint rádió, hanem írott is, mint akár újság vagy elektronikus sajtó. Az írott sajtónak a megjelenésére is számítunk, hogy vannak érdeklődők. E-mail cím, amiből soha nem elég, itt a képernyő alján olvasható, iruintermedia@gmail.com, természetesen ékezet nélkül, iruintermedia@gmail.com. Ide várjuk leveleiket, kérdéseiket. Na és egy nagyon érdekes kérdés,
mit évő legyek, írja a kedves érdeklődő Miskolcról, ha szeretnék megjelentetni olyan eseményt, igen, ennek a kérdésnek is ugyanaz a lényege, hogyha van valamilyen felvétele, vagy eseménye valamilyen rendezvényről, itt konkrétan települési rendezvényről beszél a kedves érdeklődő, nagyon szívesen helyt adunk, és itt ismételten kitérek arra, hogyha ilyen rendezvényekről van felvételük, akkor csupán csak a minőség szabja meg, hogy mi azt tudjuk-e használni, vagy megjelentetjük-e. Most nem szeretnék belemenni a technológiai dolgokba, hogy mivel készül, videokamerával, telefonnal, egyebekkel, de nem erre a kapkodós telefonnal készült, rengeteg bekiabálós, akár obszén megjegyzéseket is tartalmazó felvételekre gondolunk, hanem egy állókép aránylag nézhető, ha lehet, akkor állványról készült képpel és jó minőségű hanggal, vagy akár egy utószinkronnal ellátott kész anyaggal. Bármikor szívesen állunk szembe, és ígérjük, hogy megjelentetjük. Hát körülbelül ennyi lett volna ez a kis rövid kérdez-felelek, mert én úgy gondoltam, hogy megér egy rövid videót, hogy a beérkezett kérdésekre válaszoljak. Így fogunk jönni, illetve fogok jönni még ezekkel az azonnali kérdésekkel, hogyha írnak nekünk, és ígérem, hogy a kérdésekre is fogok válaszolni. Még egyszer az e-mail cím, hogy el ne felejtsék, iruintermedia@gmail.com, itt megjelenik a képernyő alján, hosszabban is kitesszük, tehát hogyha esetleg megállítják a képet, vagy visszanézik, vagy nem értették, akkor nyugodtan meg lehet nézni még egyszer. Szeretettel várjuk leveleiket az ország bármelyik pontjáról, bármelyik településéről, megyéjéből, bocsánat, most már vármegyéjéből, és akár, hogyha a határon túl néznek bennünket, akkor a határon túlról is. Köszönöm, hogy itt voltak, figyeljék a csatornát, nagyon nagy szeretettel várjuk leveleiket, anyagaikat.